Biztonsági figyelmeztetés. Bulcsú a mi emeletünkön van. Bulcsúnak van művészeti galériája. Ó, de meleg van. Érd meg főnökeidet. Meg kell óvnunk agyunk Ó, egészségét. segítene egy kis bölcsesség. Nos, értjük. Menj ki az eszedből. Egy. Gondoljunk Egy bele. gonosz bölcs hazafelé tart. Titkos őrültek. Hé, még Már élünk. értem. Ám agyvérzés. Testvérek. Látom, nem nedves az elmény. Igen, ez az a Gyógyulj hely. meg hamar. Mondd, megállította vagy megölte itt valaki Bulcsút? Vagy. Akkor megint van egy problémám. És az abszurd elmélet szerzője. Ó, micsoda nagy probléma. Sok agykárosodást okoztam a múltban. Mind idióták, akár csak te. Egyetlen bűn sem értelmetlen. Ha tudod irányítani az izmokat, ígérem, nem fog fájni a hely. És semmi sem állíthatja meg, mint egy identitásválság. A titkosszolgálati csoportjának elnöke. Nem. Ez egy izomcsalád lesz. Mi a baj? Természetesen Bulcsú készen áll. És most itt van, hogy megkedveltesse mindannyiunkat. Tehát hallgass a bölcsességre most, azt a... Hiányzik az a tehén. Az a hülye tehén már is veszélyeztette a biztonságunkat. Az agyműködés szükségszerű romlása. Láttad, mit tettél jó barátainkkal? És ami a legrosszabb, az egyikünk ebben a szobában teli találatos lehet. Rossz, fantasztikus. Törpe. Biztos ebben a füllet szobában van. Azt akarja, hogy te legyél az új családja. Benned lehet. Része lehet megszállottságának. Igen. Jaj, miféle hülyeség ez? Megsérült. Ő egy idióta. Nézd, mindjárt átalakul. Az igazság most minden másodpercben új. Megtalálja. Bulcsú vére. Ó, várj! Ez a hétköznapi emberek célja, árazási alapelvek. Szóval továbbra is gondunk van Bulcsúval. Oké, kiviszi el Bulcsút. Bulcsú itt a hátad. Erről beszélek.